Dávid, elmondjuk, hogy miért ez a sárga? Igen, mondjuk ezt, szerintem, mert valakit visszaidőzött. Igen. Ugyanis ez a sárga, jó? A siket és nagyot halló gyerekek megtanították nekünk, hogy így jelenik a sárga. Ez a sárga jelen. Igen, a siket és nagyot halló emberek, így jelenik a sárgát. Megtanítom mindenkinek, jó? Fölemeled az öklöd, így. Apuka is, köszönöm. Kösz. Apuka. Kösz. Apuka vagy? Honnan tudod? Hagyjad, ráadásul Isten anyára hasonlít. Ennyi. Vonják a fizukba. Na mondjuk az bizonyíték, akkor apuka vagy, ha vonják a fizukba. Na most. Felemeled apuka, meg az az apuka idős, aki úgy tudja, hogy apuka az öklet. Köszönöm. Kinyújtod így a hüvelykujjat, ahogy mutatod az egyet, a lájkot, nyomod a csengőt, víz alatt a búvárok, ha ezt mutatják egymásnak, az nem azt jelenti, hogy marha jó a víz alatt, hanem ez azt jelenti, hogy húzunk föl. Jó? Az, hogy jól érezzük magunkat a víz alatt, azt így mutatja a búvár. Így. Nem így. De ha ezt mutatod, akkor mindenki elmenül föl. Jó? És akkor baj van. Na, tehát, kinyújtottad a hüvelykujjat, csillagvilág. Köszönöm. Kisujjadat is nyújtsd ki, drágám. Keresd meg a kisujjad. Segíts a másik kezeddel, ha nincs meg. Nagymama segít, vagy anyuka. Jó. Picikét mozgass meg így jobbra-balra szívem. Így. És mondd közben, hogy sárga. Sájga. Mi az, hogy sárga? Sájga, mint a fejjáj, nem? Jó, hogy nem jép a jetek molyó. Dávid! Hogy mondod azt, hogy traktor? Kiaktolj. Mondd azt, hogy forradalom. Folyadalom. Siófok. Robert Redford. Robert Redford. Robert Redford. Jó. Na, drágáim, tehát ez a sárga, jó? Ez a sárga. Kezdődhet a verseny! Ez az! Aki nálam és Dávidnál gyorsabb lesz. A végén mit kap tőlem? Semmit. Figyelj nagyon! Igen, mert a Jézuskától kapsz nekem tőlem mindenki, érted? Úgy akad föl, gyerünk! Szépen tovább! Gyerekek, mehetünk gyorsabban? Ezt szeretem, hogy bennetek van a küzdő szellem, ez nagyon jó. Tudjátok föl? 1, 2, 100 millió. Köszi, köszi, szakad. Gyerekek, még gyorsabban! Ugye, egy-két csiliárd. Köszi, köszi, gyerünk, gyerünk! Még gyorsabban! Igen! Villám McQueen sebességgel! Gyorsan! Igen. Oké. Bírjátok még? Ez az! Gyerekek vagytok?
gyerekek mondták, bocsánat. Na figyelem, figyelem, figyelem! Ujjakat föl, gyerek! Egy-két csillőni nádalház! Gyerekek, még ennél is gyorsabb! Pipitúzás elvíz! Nem tudom, mit reggeliztek, de tudni, hogy... Húha! Bírod még? Én bírom. Akkor próbáljuk. Én nem is a buta. Jó, oké. Figyelem! Ujjakat föl! Gyerünk! Egy gyerek kicsi! Jó! Még gyorsabb! Ne! Gyerekek! Még ennél is gyorsabban! Figyeljetek! Inkább nem! Nem! Jó van, már lenne haragd a nózimat, normális volt. Na jó, jó, gyerekek, ti nyertetek? Akkor jön a döntő. A döntő azt jelenti, hogy az utolsó menet. Aki azt megnyeri, az győztes lesz. Vagy ti győztök, Olyan nincs. vagy mi győzünk. Olyan lesz. De ha mi győzünk a Dáviddal, nem lesz sírás. Jó. Oké. Ha mi győzünk a Dáviddal, nem lesz hiszti. Jó. Ha mi győzünk a Dáviddal, nem lesz forradalom. Gyerekek, a forradalomban az ember állandóan elveszti a fejét, komolyan mondom. Na, gyerekek, akkor jöjjön a döntő! Döntjük el, hogy ki a győztes! Vagy ti győztök, vagy mi! Szedd össze magad! Ha győzni akarsz, olyan gyorsnak kell lenned, mint a villám. Ujjakat föl, figyelj nagyon, rajta! Mi győztünk! Nem volt csalás! Nem csaltunk! Nem volt csalás! Na jó, állj! Tegyünk igazságot! Apa! Egyenáron váltóáram pólóban. Ott van ACDC, oda van írva neki. Apa, figyelj, következő a szituáció. Azt mondják a gyerekek, hogy mi csaltunk a Dáviddal, hogy nem csináltuk végig rendesen, hogy csak úgy leraktuk a kezünket, de ugye apa, te láttad, hogy végig csináltuk. Na, gondolj a nyugdíjadra. Egy nagy tapsot kérünk apának, mert gyakorlatilag nem játsza meg magát. Szüksége van a nyugdíjra. Na, apa, most megkérdezzük a gyerekeket, hogy meggyőztük-e őket, jó? Gyerekek, szerintetek is mi győztünk? Tegye föl a kezét az a csibész kölök, aki szerint mi csaltunk. Mondom, én csibészek rá, tudod? Ilyenkor bezzeg bevallják, Mikulás bácsi előtt meg tagadja mindegyik. Na jó, akkor tudjátok mit? Megmutatjuk nektek, minden egyes gyereknek, hogy nem csaltunk. Figyelj! Következőt csináltuk a Dávid. Fölraktuk a kezünket, végigcsinált, lassítva mutatjuk. Lassítva mutassuk, már annyira gyors volt, hogy úgy se láttátok. Igen, lassítva, ezt csináltuk. Nem mutassuk végig, mert elalszanak, komolyan már te is nem. Elhiszitek, hogy mi győztünk? Csillag, most nekem hiszel, vagy a szemednek hiszel? Jó, akkor tudjátok mit? Legyen igazság. Még egy dönt? De egy utolsó. Egy utolsó. Áldott jó szíved, az biztos. Jó. Utolsó, Kaptok jó? még egy döntőt.
De akkor most bizonyítsd be, hogy te vagy a gyorsabb. Ha győzni akarsz, olyan gyorsnak kell lenned, mint a villám. Szedd össze magad, meg a melletted állót is szedd össze. Jó, mehetünk? Na figyelem, ujjakat föl, nagyon gyorsnak kell lenni. Ne kapkodj, ne idegeskedj. Csak akkor tedd le az ujjad, ha én azt is mondom, hogy rajta. Jó? Amíg nem mondom, hogy ta, addig te ne tatázz. Majd én tata. Te nem tata, én tata, te guta. Jó? Na figyelj! Jaj, elrontottam. Ne haragudjatok! A Tibus már megint kapkod. Bocsánat. Hát, gyenge lesz neked ez a hónap. Ez is. Ez is. Na akkor nézzük még egyszer. Csak amikor én mondom, hogy ta. Figyelj! Hát milyen ügyesek vagytok! Azt a leborult szivar végig! Gratulálok nektek! Arra lennék kíváncsi, hogy ismeritek-i ezt a dalt? Hogy azt mondja? Nincs semmi gondom, reggel van az idő. Állj! Mi az, hogy lapos? Nem lapos, hanem napos. Tudod, mi a lapos? Az Alföld, a palacsintasütő, meg az eszemtokja, az a lapos csillag. Persze. Mindenki tudja, hogy én vagyok az... Ki mondta, hogy idegbajos? Úgy nézek ki, mint aki idegbajos. Hát maga vagyok a megtestesült nyugalom! Szíjjel, fölbosszantam. Remek a hangulat! Persze, tom. Milyen tom? Én nem tom. Magamnak szína! A pompomot ismerem, anya, mert a pompom a kifordított bundakesztyű, tudod? Remek a hangulat! Tom, itt Tamáskodnak a gyerekek, én nem értem. Ennyi Tamás van, hogy mi a túló? Magamnak szína! Pom, persze, tudós. Na gyerünk, tánc! Szaladt. Ezért most látszik sok csibész gyerek a szemem alatt. Remek a hangulatom. Jó, gyerekek, gyerünk! Ma vannak! Ma van a szülinatom, remek a... Köszi, puszika! Ma vannak! Ajjaj! Fordítva élek, és nem leszek már agilisabb. Ki tudja miért, annál inkább szenilisebb. Remek van! Jó, ott hátul is, gyerünk! Ma van a szülinatom, remek van! Köszi, puszika! Ma vannak! Jaj! Egy idő óta fújtok, elhagyom a szemüveget.